Sziasztok! Újra jelentkezik a Rekordtán, az Atlétika TV és az Eurosport külön kiadása. Egy beszélgetés atlétikáról hétről hétre. Készülünk az atlétikai világbajnokságra, amelyet Budapesten fognak megrendezni. Hát most már a nyakunkon van, úgyhogy tényleg érdemes ezzel foglalkozni. Sok-sok verseny volt az elmúlt egy hét alatt, úgyhogy lesz mit átbeszélni Zitivel és Gáborral. Sziasztok! Hello! Hello, hello! Menjünk időrendbe visszafele, szerintem az talán most a legegyszerűbb megoldás. 2 Gyémántliga versenyt rendeztek meg, illetve volt Magyarországon, itt Budapesten is egy verseny, a Honvéd Kupa, és emellett még volt egy osztravai aranybesorolású Continental Kupa verseny, úgyhogy tényleg sok-sok minden történt. Hát Stockholmban sajnos olyan nagy dolgok nem történtek, de ezt azért szerintem tokkal vonóval beírhatjuk az időjárásnak. Hát elég cudaridő volt, ez Igen. egészen biztos. Tulajdonképpen a verseny első felében esett, az azért ott nagyon-nagyon rányomta. A rúdugrást ugye később tudták kezdeni. A hosszú távfutók azért nem szaggatták szét magukat, emiatt, hogy ugye 15 fokban, azt hiszem, igen, 15 fokban futottak, ami szerintem kevesebbnek érződött azok között a körülmények között. De azért emlékezetes maradt például ugye a 400 méteres gátfutás, ahol azért atlétika versenyeken nem jellemző módon tüntetés vagy tiltakozás volt, és ilyen klímaaktivisták talán, vagy nem tudom pontosan kik volt. Környezetvédők, maradjunk annyiba, de ugye ilyenkor nem szoktunk túl nagy figyelmet szentelni nekik, mert ugye, hogy arra rájött a világ, hogy ők alapvetően a figyelemért csinálják, tehát hogy nem szerencsés őket megmutatni 4-szer a lassításban, meg hasonló, tehát ez tényleg egy jó taktika, hogy nem igazán beszélünk róluk. Tényleg az a helyzet, hogy itt simán olyan is, az is előfordulhat, hogy az ember egyetért az céljaikkal, ezt egyébként Warholm is elmondta, hogy csak a tiltakozásnak is vannak formái, és ezért azt szerintem nem egy jó tiltakozás, hogyha mondjuk más embereknek a testi épségét veszélyezteted. Most a jó eredmény, ez megint egy másik kérdés, de itt azért tényleg a 400 gát végén, hogyha befekszelte valaki elé, ott azért könnyen előfordulhat egy sérülés és hasonlók, és ez azért nem biztos, hogy szerencsés. Én nagy barátja vagyok a tiltakozásnak, meg mindennek, de azért tényleg meg kell találni a módját, és ezt én is egyet tudok érteni, ez nem volt a legszerencsésebb. Az egy kérdés, hogy az a kis transzparens, amit tartottak, az milyen magasan volt. Nem, hogy 91-es vagy 107-esre rakták. Aztán nem ugrották, ezt átszakították a célvonalat, de egyébként hát számomra az volt a döbbenetes, hogy ugye visszanéztem többször a közvetítést, amit lehetett találni az interneten még utána, és nem nagyon találtam meg azt, amikor bevonultak a pályára. Tehát, hogy nem lehetett tudni, hogy mikortól voltak ők ott úgy kifeszülve a 20 méterrel a cél előtt. Úgy ment az élő közvetítés is, hogy nagyjából, ahogy Warholm odaért melléjük, mert őt szerencsére nem zavarták meg, nekem ez is egy kicsit ilyen... Hát, nem voltak annyi, hogy az összes pályát elfoglalják. Hát igen, szerintem. vagy nem véletlenül nem zavarták a legnagyobb nevet. Nekem, de bennem ez is benne volt, hogy... Őt se tartotta a 7-esen, nem? A 6-osig se jutottak el, azt hiszem. De tehát, hogy meg sem mozdult senki. Tehát mindenki állt, döbbenten talán nézett. Én nem értem, hogy miért nem próbáltak bármit tenni. Nyilván hirtelen kellett reagálni, de fotós az googolt előttük és fotózott. Hát mert a fotós az hirtelen reagált. Ő le tudta reagálni, de senki más nem. Tehát mindenki állt, és ment a verseny, tehát onnan, mikor leértek az utolsó gátról, onnan még az a 20 méter, azért az ott nem 1-2 másodperc alatt történik, legalább valamit, de semmi. Tehát, mint hogyha a világ legtermészetesebb dolga lett volna, hogy ők ott vannak, és 2 ember előtt 2 ember fekszik, a többiek előtt, vagy 3 volt, azt hiszem, és akkor 2 pályát, meg ez a Molinó, amit aztán át is szakítottak, ha jól, vagy elengedték, nem tudom pontosan, de döbbenet volt tényleg az egész történet, és ha jól olvastam, még akkor Warholm is, mikor befutott, utána ő is, hát ezt a kvázi fújoláshoz Ő szerintem értette egyedül, hogy mi történt. Mert ugye nyilván illetve azt tudom, hogy svédül volt ugye a tiltakozó szöveg, mert viszont ugye szerintem ők azért úgy nagyjából beszélik egymás nyelvét ott fönn északon. Most azt nem tudom persze egyébként, de szerintem a svédek és a norvégok is simán megértik egymást, és azt láttam, hogy utána befutó után ő magyarázta ott a többieknek, hogy mi volt ez az egész, hogy mi ellen tiltakoztak. Én egyébként egyszer beleszaladtam, képzeljétek el, egy sífutó versenyen, egy hasonló klímatiltakozásban, én azt hiszem, hogy az Oszlóban volt, de lehet, hogy egyébként az is Svédországban, most nem tudom, hogy Falunban vagy Holmenkollenem, de
nem gondoltam volna, hogy annál extrémebbet. Ott akkor ráadásul ilyen füstbombákkal, meg mindennel sífutó versenyen. Most azért 400 gát. Hát egyfelől az ember érti, hogy tiltakozni úgy tiltakozol, hogyha valahogy föl tudod kelteni ugye a figyelmet. Tehát, hogy azért egy olyan dolgot kell csinálnod, ami kiveri a biztosítékot a többieknél. Akkor van értelme a tiltakozásnak. Tehát, hogyha mondjuk bemész egy töri órára, akkor azzal nem éred el a célját, csak hol a határ. Fel se fogják a diákok, nem? Hátul. Jó, de hát lehet, hogy így meg visszájára fordul, mert azért bármilyen a versenyen, ahol azért olyan embereknek a teljesítményére van ez inkább hatással, akiknek valószínűleg azért semmi közük. Állhattak volna a fűre egyébként. És akkor ott van a logó, senki nem, tehát például igen. Tehát, hogy ez is de egy megoldás. micsoda dicséret a versenyszámnak egyébként, mert azért, ha alapból gondolsz, hazabeszélek, de a 100 méterhez álltam volna, hogyha nagyon-nagyon tiltakozni akarok, illetve több embert akarok elérni, de úgy tűnik, hogy Várholm annyira felsrófolta a 400 gátat, hogy úgy döntöttek, hogy ez a legjobb versenyszám, hogy tiltakozzunk. És még lehet, hogy az se véletlen tényleg, hogy nem elé álltak, hanem ahogy ő befut, majd úgy szépen mögé ott így megütötte volna őket. Hát ezért Várholm, ahogy versenyez, az... Igen, hát amilyen mentális állapotban van. Most egyébként ugye ez be volt távol a végére, nagyon már szerintem 300 környékén nagyon hát meg nehezen igen. Hogy ez, ahogy mondod, ezért nagyon gáz, mert ott nem tudsz már úgy kontrollálni mozgást, hogy akkor hirtelen kitérek, hát ott elesem, és akkor vége. Ezzel könnyen lehet, hogy nincsenek tisztában az aktivisták. Biztos. Igen. Szóval ez volt az egyik nagy attrakciója a Stockholmi Diamond League-nek, az biztos. A másik nagy attrakció szerintem az, hogy egyrészt 3 magyar versenyzőnk volt. Voltak futószámban, Gyémánt Liga versenyen magyar atléták, ami azért nyugodtan mondhatom, hogy ritkaság számba megy, és ennek én személy szerint nagyon örültem, és azt hiszem, hogy a férfi 400 méteren Molnár Attilának az egyes pályán futott eredménye, az, ahogy bemutatkozott ebben a mezőnyben, az nagyon-nagyon szép volt. Fú, az nagyon nagy kemény futás volt. Ugye, ráadásul volt egy rossz rajt 400-on, tehát az 15 fok esőben, azt egyébként is még ott ráhúztak egy 2-3 percet, és ugye egyes pályán, ugye esőben mindig ugye minden pálya, vagy legtöbb pálya ugye arrafele lejt, oda folyik be az összes víz, tehát azért helyenként szerintem majdnem bokáig érő vízbe futotta ezt az eredményt. Nyilván ilyen formán óriási dolog egyáltalán szerintem, hogy 46 másodpercen belül tudott futni, és 5. lett az egyes pályán, tehát ez egy nagyon-nagyon szép bemutatkozás, és egy nagyon okos és bátor és vagány futás volt. És hát végülis, ha azt nézed, hogy 45-30-al nyerték, ő meg 45-77-et futott, ott azért nincs is akkora nagy különbség. Lehet, hogyha nem az egyes pályát kapja, akkor nem az 5. helyen. Szerintem ez egy világbajnoki szereplés előtt ez egy nagyon releváns futás, hogy ilyen mezőnyben, nagy versenyen, rossz körülmények között is tudsz teljesíteni, mert ugye azt sokszor látjuk, hogy oké, vannak egy atlétának jó futása, itt-ott, éppen a saját ágyából kell fel, és akkor mit tudom én, a Honvéd kupán fut egy nagyon jó eredményt, azért azt nem biztos, hogy össze lehet hasonlítani majd egy VB első körrel, vagy Isten második körrel, így van, de ezt már is szerintem sokkal jobban. És az nagyon jó szerintem, hogy azért az 44-98 ott leesett az állunk, az egyértelmű volt, de azóta ott van lent. Igazolja igazolja azt, hogy azért nem egy kicsúszott futás volt, és ráadásul ugye az Európa-kupán nyilatkozott is, és utána ott ő mondta, hogy azt úgy kvázi azért munkából futotta például. Tehát ezek a 45 másodperc, 45 fél környéki eredmények, ezek a javarészt munkából vannak, hogy a csúcsforma majd a világbajnoksága jöjjön, tehát ez nagyon-nagyon bíztató szerintem. Hát meg ő azt mondta még a legelső futása után, ugye, hogy ő a szezon vége, közepe felé általában eddig legalábbis mindig javított a kezdéshez képest. Tehát, hogy csak nem a levegőbe beszél, és az, hogy most egy stabil átlagot fut olyan 45 és 45 fél között, az tényleg azt mutatja, hogy van egy baromi jó alapja, és abból, hogyha jól hegyezik a csúcsformát, akkor tényleg kijöhet, és még azért jó, most már egyre közelebb vagyunk a VB-hez, de még mindig én azt mondom, hogyha valaki most futja élete legjobbját, az nem biztos, hogy a VB-n ott lesz a legjobb. Ez érződött is egyébként szerintem Stockholmban is és Lozánban is, amit most mondtál, hogy itt most azért nagyon munkából versenyeztek szerintem sokan, leszámítva Ára-Gabit Lozánban, aki futott 12-45 ezeren. Na jó, de ott nekik most volt a válogató is egyébként, de ez most zárójel volt csak. Szóval, hogy tényleg nagyon sokaknál érződött, de szerintem egyébként Várholmnál is, hogy volt ott ugye Oszlóban egy csúcsforma, egy is kicsi csúcsforma, és akkor most itt meló van megint.
Meg hát az időjárás. Sem Lausanne-ban, hogyha mondjuk a sprint számokat nézzük, ott azért elég masszív ellenszelek fújtak, Stockholm pedig hát egész egyszerűen pocsék volt. Tényleg vízben futni, esőben futni, nem egy kellemes élmény. Másik két magyar, két női atlétánk, világbajnokunk Márton Anita 8. helyezést ért el, nem egy jó eredménnyel. Takács Bogi szintén kapott lehetőséget 200 méteren futni, szerintem nem futott jól, ilyen egyszerű. Ő nekik mindenképpen majd javítani kell. Én kicsit jobban belelátok a Takács Boginak a futásába, tehát ott például nincs arról szó, hogy itt mondjuk most munka lett volna, vagy felkészülés miatt futott, ez egész egyszerűen egy rossz futás, mindenkinek van rossz napja, ez így alakult. Visszatérve egyébként Molnár Attilára, tehát azt sem szabad elfelejteni, hogyha egy kicsit mondjuk az egyéni karriert nézzük, hogy egy ilyen bemutatkozás azért egyértelműen a versenyrendezőknek a szemét is kinyitja. Tehát Takács Bogi esetében azért lett volna egy jó futás, mert akkor lehet, hogy majd hasonló szintű versenyekre egyszer-egyszer kapsz meghívást. Itt azért ezekben az első alkalmakkor ki kell használni a lehetőséget, és 400-asunk egyértelműen letette a névjegyét, és könnyen lehet, hogy majd lesz olyan, amikor mondjuk nincs valaki visszalép az igazi krém közül, és akkor azt mondják, hogy oké, de emlékszel erre a srácra? Stockholmban mit futott ott az egyesen, és akkor berakják ki, és ilyen futásokkal szépen lehet menni előre a karrierben. Igen, mert ezt most el kell mondani, hogy, ugye, hogy országos bajnokságok hete jön, és gyakorlatilag a Stockholmban már szerintem egy amerikai atléta nem volt, de Lausanne-ban is nagyon-nagyon kevés. Nyilván egy picikét, ugye ezért is nyílt ki a kapu Molnár Attila és Takács Bogi előtt is, de ilyenkor ugye, hogy be tudod tenni oda a résbe a lábadat, és Attila egyértelműen be tudta tenni, mert oda, azért az egyes, kettes pályáért nem mindig van nagy tülekedés, szerintem, akár 400 méteren sem, még Diamond League szinten, tehát hogyha valaki ezt jól megoldotta, akkor az tud előre lépni, és ezek után, pláne hogyha esetleg a VB-n is jól teljesít, azért nagyon meglepődnék, hogyha nem lenne még idén Diamond League futása. Ami pedig egy óriási megtiszteltetés. Még akkor is, hogyha azért a Diamond League most már nem úgy néz ki, mint régen a Golden League, hogy mint 4 vagy 6 verseny van, hanem tényleg sok Gyémánt Liga verseny van. Kicsit könnyebb bekerülni, de még így is azért egyértelműen a legerősebb egynapos sorozatról van szó. Igazság szerint, hogyha a stockholmi versenyt nézzük, akkor szerintem a férfi rudugrást érdemes megemlíteni. Nem született Duplantis szemüvegén keresztül világra szóló eredmény, de ilyen körülmények között 6 méter fölé kerülni, az bizony nem gyerekjáték. 6.05 lett egyébként a végeredmény. Ráadásul ugye azért volt egy 6.23-as magasság is, amire kísérletezett, és olyasmit nyilatkozott, hogy ő azért ott ráérzett valamire, hiába, hogy hideg volt, meg csúszott a verseny, tehát hogy nem véletlenül ment arra a magasságra, amire, az a 6.23, de az nem sikerült. Igaz, hogy ugrott már Ostravában előtte 6.15-öt, tehát valószínűleg érzi azt, hogy... 6.12. Bocsánat, igen. Tehát, hogy effektíve azért az benne lehetett, hogy ő tudta, hogy mire képes, milyen állapotban van, és mivel annak ellenére jól érezte magát, hogy nem volt ideális, enyhén szólva sem semmi, de hát az nem jött össze végül, úgyhogy én azt gondolom, hogy attól függetlenül nem lehet elégedetlen. Igen, hát ráadásul az, ugye arról volt szó, hogy később is kezdődött a verseny, megcsúszott, tulajdonképpen azt lehet mondani, hogy a verseny lényegi része az már ez a 2 órás időablak végén, vagy után került megrendezésre, és szerintem ugye ami nagyon fontos, hogy ugye Duplantis szerintem átlagban, amióta olimpiai bajnok, évente egyszer szokott kikapni. És ugye az egyik vereség, arra emlékezhetünk, az a bizonyos birminghami verseny, amikor hasonlóan cudar idő volt még 2 évvel ezelőtt, és azóta nekem az a megfigyelésem, hogy Duplantis nagyon keményen oda teszi magát azokon a versenyeken, talán még jobban, ahol nem jók a körülmények. Pontosan talán azért, mert tudja, hogy egy világbajnokságon is ugyanúgy előfordulhat, hogy esik az eső, ugyanúgy előfordulhat, hogy nagyon rossz a szél, és hogy neki azok között, a körülmények között is tudjon nyerni. Még akkor is, hogyha nem éri el azt az eredményt, de itt most azért egyébként tényleg az, hogy ráugrott a világcsúcsra ilyen körülmények között, illetve hát ráugrott az túlzás, mert 2-szer átfutott rajta, most a harmadikra ugrott csak föl, de az, hogy világcsúcsra tett kísérletet, az mindenképpen azt mutatja, hogy azért közel jár ahhoz, hogy tényleg gond nélkül oldja meg ezeket a szituációkat is. Legalábbis majdnem olyan könnyedén, mint amilyen könnyedén a többi versenyt megoldja. Igazság szerint szerintem ugorhatunk tovább, időrendi sorrendben lépegetünk visszafelé.
Atletissima, a lausanne-i verseny is lezajlott. Hát ugye már tettünk arra említést, hogy ott egyértelműen ellenszeles körülmények között futottak a sprinterek. Tehát ott azért nem születtek olyan igazán világra szóló eredmények, de volt más is, mint sprintszám. Akkor a Honvéd kupát ugorjuk? Vagy azt, hogyha időrendben megyünk vissza? Először nemzetközi versenyben gondolkodtam, de jó, de igazság szerint már átugrottuk az Ostravával is. Igen, jó, úgyhogy hát úgyis csapongunk ma. Hát én annyit tudnék egyébként a Honvéd kupáról. Én a távolugrásra mentem ki, nagyon sok fiatal versenyző indult egyébként ugye az egész versenyt tekintve, viszont a női távolugrásot a legvégén került megrendezésre, úgyhogy még oda is értem, és parádés versenyt lehetett látni. Egy picit az eleje ugye nyilván vontatottabb volt, és amikor már csak 8-an maradtak, akkor beindult a dolog, és hát érdemes is volt, egy új egyéni csúccsal, 6.77-tel nyerte meg végül a versenyt Bánhidi Farkas Petra, és azért az úgy, hogy előtte is már tudott javítani, tehát hogy nem is egy kicsúszott ugrás volt ez az ő részéről, ugye szépen ott mentek fejfej mellett, volt, amikor Naszti vezetett, aztán Diának is összeállt a mozgás, ugye 6.77-tel nyert Petra, és aztán 6.66-tal lett a második lesti díja, és Naszti pedig 6.62-vel a harmadik. Tehát az, hogy 3 magyar versenyző egy versenyen 6.60 felett, hát gondolkodom, de szerintem az utóbbi 20 év körül nem de nagyon. 2023? Akkor nem? Szerintem a ti időtökben volt egyszer talán, nem? Vagy... Szerintem egyszer volt a Népstadionban, amikor Miklós Éva volt még a harmadik. Igen. És én is erre emlékszem, hogy... Mintha, de nem vagyok biztos benne, hogy ott én 6.60 fölött voltam, lehet, hogy én voltam az 59-es, és azt hiszem évi 61, a Tündi meg 60 valamennyi, de tehát ott sem vagyok ebben biztos, hogy 3-an voltunk 6.60 felett. És ugye ez azért érdekes, mert pont Gerivel számolgattunk tegnap nagyban, hogy benne van reálisan az, hogy 3 magyar induló legyen. Én nagyon bízom női távolugrásban. Ugye pillanatilag Dia gyakorlatilag szerintem biztosnak látszik, még akkor is, hogyha ugye neki is pár cent hiányzik az automatikus kvalifikációhoz. Azt hiszem, hogy ezzel a 6.77-tel Petra is, és hát ugye, nagyot lépett előre, de... Már benn van a 36-ban ezzel ő. Ugye, és ugye Naszti a kérdés, aki szintén ugye a német klán. Láttam apukádat, így ment el párszor, mert előttem nem szólok neki, mert kicsit így... Ő is jól mozog, nem? Jó, de ő hány éves egyébként? Mert nem így gondolkodtam, vagy... 50-es, akkor 73 lesz. Nagyon durva. Én ezen gondolkodtam, vagy iszonyú korán születtetek, már bocs, vagy iszonyú jól tartja magát apukád, akkor második. 73, ez komoly? Igen. Gyulabá, gratulálok. Na és ugye, hogy azt számolgattuk, hogy ugye nála azért a szezon elején azt mondtátok pont, hogy ugye azt éreztétek reálisnak, hogyha megugorja 82 az automatikus, 85 az automatikus kvalifikáció, és úgy érzitek, hogy az is benne van, de tegnap nézegettük, hogy azért nem 2 jó versennyel a Memorialen és a bajnokságon, akár azt sem lehet kizárni, ugye neki nem nagyon voltak kvázi ilyen teniszes szakszóval védendő pontjai. Nem, neki az a cél, hogy mindent kiejtsen, vagy kiejtessen a moston, de egyébként... És még mindig vannak versenyek, amiket ki tud ejteni. Bőven. Igen, neki a tavaly az elmaradt Wimbledon, nem? De figyelj, biztató a forma, tehát olyan szempontból elég nagy kettősség van benne, nem érzi még annyira a nekifutást, ezt te jobban fogod érteni egyébként, mint egyik-másik hallgató, úgyhogy majd reflektálj, de az egyértelmű, hogy fizikálisan, meg a látott kísérletek alapján, belépett kísérletek alapján van nehéz ilyenkor tippelgetni, de tényleg nem elképzelhetetlen. Könnyen lehet, hogy nem idén jön ki, de azt igen. Most éppen a hétvégi családi bulin elhangzott, hogy mennek tovább így is, úgy is, mert most már érzi azt, hogy ebben sokkal több lehet, és most már kíváncsi, hogy mennyi. Úgyhogy persze, mindenki bizakodik abban, hogy esetleg 3 távolugró lesz majd a VB-n. Hát figyelj, a belépett ugrások alapján 3-an is megugorhatják a 85-öt, vagy a magyar csúcsot. A magyar csúcs is, magyar csúcs nagyon remek. Tűnni lehet, hogy látni fogja a bajnokságon, hogyha kimegy, mert az megint ugye a új mondópályán van, és azért ott repkedtek az MTK pályán, hát, amikor bajnokság, volt. Memorial, igen, VB, hát kiváló a VB-t lehetőségek. azt azért így
zárójelbe tegyük még szerintem, de igen. De hát hogy nagyon meleg a pite ebből a szerintem a Memorial is úgy lesz fölépítve most, hogy persze ugye közönségnek, nagy közönségnek, hogy óriási mezőny, de most nagyon bölcsen szerintem, egy picikét azért inkább az, hogy tudjanak pontot szerezni, az egy gold verseny, tehát ott, hogyha mondjuk Nasti esetleg nyer és ugrik mondjuk, nem is ugrik 85-öt, hanem csak 70-et, az már pontokban van olyan erős, hogy azzal a ranglistán olyan helyre tud kerülni. Tehát itt most azért szerintem ilyen szempontok is lesznek néhány versenyszámnál. Tudod, lehet, hogy majd ilyen csapatszinten kell kezelni, hogy Dia, te ugrasz 70-et, te ugrasz 75-öt, és akkor meg vagyunk mind a hárman. Nyúljál már vissza, légy. Igen, nyújj vissza egy kicsit. Vissza. Nem, egyébként megnéztem közben azt ért, egy ilyen 59-en lehet bent lenni, és neki 29, tehát 30 pont különbség van a hátránya a 36. helyhez képest, de bent van még neki olyan eredmény, az már az összes már idénről van, ugye tavaly azt szerintem hagyjuk, 6.32 például, és 6.42. Igen, ezt néztük. És ezek F-es és D-s kategóriás versenyek, amik ugye a bajnokság az B kategória, és aztán a Gyulai, azt hiszem, az meg talán nem tudom, de biztos, hogy nem F. De erősebb, így van. Tehát, hogy én csak azt mondom, hogy nyilván az nehéz beletanulni ebbe a világranglistás számításba, meg azért még kicsit új, de érzésre nekem ez valahogy úgy jön le, hogyha még kétszer ugrik 6.65-öt ezen a versenyen, 6.60 fölött, akkor meg lehet az a 36. hely, mert hogy azért az sem biztos egyébként, hogy az a 36, aki bejutott, ugye az mind eljön. Jó, hát figyelj, egyébként egyszerűsítem, mert édesapám is ezt tette 2 fröccs után vasárnap. Azt mondta, hogy fiam, nem akarok számolgatni. Tehát, hogy ők meg akarják ugrani azt, amivel érdemben ki lehet menni. Hát én a Lantos pályán, ott az MTK pályán, tőle is, meg a Diától is láttam. Ott Petra nem volt olyan, nem volt napja, neki most a Honvéd kupán inkább, de ott a Dia is, meg a Naszti is ugrott akkorát szerintem, ami bőven azt mondták, hogy belépett ugrása volt nagy. Nagyon nagy. Hát ott nem a 86 lett volna a vége, hanem hát kiráz a hideg, tényleg, nézd, állam. Öröm. Na mindegy, szóval én bízom benne, hogy eljut mind a 3 távolugrónk a BB-ig. Én azt mondom egyébként, hogy én 80%-ra adom. Legyen így. Jöttök még pár sörrel akkor. Jó, nagyon szívesen fizetem a kört. Én is, sőt, ti fogjátok, csajok. Na menjünk tovább akkor, és jussunk el Mehetünk Lozánba szerintem. Menjünk Lozánba. Ami ugye egy Gyémánt Liga verseny, és igazság szerint, hogy ezt már többször elmondtuk, hogy ellenszeres körülmények miatt azért a sprint számok egy kicsit megszenvedték átlagos eredmények alapján, viszont a közép-hosszú távfutószámokban kiváló eredmények születtek, egyértelműen a koronája ennek a versenynek a férfi 5000 méter volt. Hát az nagyon. Itt egy kis kitörőt kell tenni, azért is, mert a győztes személy által, ugye, hogy Malaga mellett egy talán Neira nevű kisvárosban volt a 10.000 méteres etióp válogató az előtte lévő hétvégén, amit Aregawi nyert meg, és az hozzátartozik, hogy nagyon jó mezőny volt 5000 méteren, de Jakob Kiplimo, a mezőnyfutó világbajnok személyes okokra hivatkozva visszalépett. Azóta jelezték, hogy Monakóban futni fog. Lehet, hogy a személyes okok azok voltak, hogy Monakóban rámegy Cheptegei és meg akarja megdönteni Cheptegei világcsúcsát, ezt nem tudom. Ugye azért 5000 méterben már olyan nagyon-nagyon sokat nem lehet azért vállalni szerintem, és voltak itt egyébként olyanok, akik sokadikat futottak, de az a lényeg, hogy ugye Aregawi nyert Cheptegei előtt, és ez a második olyan verseny volt, amit 12:41-es idővel nem lehetett megnyerni. Ami azért nagyon durva. Ugye Kiplimo kapott ki előtte Kedzselcsától, ilyen 12:41 valamennyivel, nagyjából teljesen mindegy, és itt most ugye futott Aregawi 12:40-45-öt, és a világcsúcs tartó pedig 41:61-et, de tényleg az volt az érdekes, hogy Aregawiról tudtuk, hogy nem egy jó hajrás, és a nyulak, hát ha jól emlékszem, talán 2000 méterig, ha bírták, onnantól kezdve végig ő vezetett, pokoliramot ment, Cheptegei tudott vele menni, de nem tudta lehajrázni. Tehát egyszerűen annyira erős volt az utolsó 300-400 méter, hogy ott már, mint amikor kerékpárban van ilyen, ugye, hogy az élboly nagy tempót megy azért, hogy ne legyenek belőle szökések. Tehát egyszerűen
amikor van egy futó, aki nem gyors, hogyha 100 méteren tekinted, szerintem az egész mezőny lehajrázná, de az egész mezőnynek már hát egyrészt ott se voltak, vagy hát aki ott volt, az sem tudott már ritmust sem váltani a végén. Úgyhogy Aregawi szerintem ezzel a 2 győzelemmel ezzel nagyon-nagyon komolyan pozícionálta magát a 5-10 ezer méter. Nem tudom, hogy engedik-e az etiópok a duplát, és hogy mit választanak. Ugye ez volt az utóbbi években a tendencia, hogy etiópok nem nagyon futottak 5 és 10 ezer métert, és azért van merítés, mert itt is azért a Cseptegei után bejött, ha jól emlékszem, Gebreévet, igen, 12.50-en belül, meg Telahun Bekele is 12.50-en belül, tehát elég jó formában vannak az etiópok, de ez egy nagyon érdekes kérdés lesz. És simán benne van egyébként, hogy itt az lesz a válasz, hogy Monakóban jön Kiplimo és fut majd egy 5000-es világcsúcsot. Emellett még ugye Jakob Ingebrigtsent érdemes megemlíteni, aki saját bevallása szerint munkából futott megint bőven 3.30-on belül. Aztán az már gyakorlatilag ugye rutin szerűen megy neki, és ugye bejött 3.30 alá a Josh Kerr is, és ugye ott volt Lemaci Girma, a 3000 akadály világcsúcs tartója, aki futott, ez nagyon-nagyon kemény volt, de hogy ott kedden volt Ostrava, igen, és pénteken volt Lozán, és mind a 2 helyen futott 1500 métert. Ugye, ami nem távja, és valószínűleg gondolom, bár hát ez etióp csúcs volt egyébként, amit futott, az is érdekes, ugye 3000 akadály világcsúcs tartójaként, és úgy, hogy ha valahol én azt gondolom, hogy neki több esélye lenne, az talán 5000 méter, de itt most futott 2 1500 métert, az Osztravai ez nem sikerült túl jól. Láthatóan ugye egyébként Girmának azért a helyezkedéssel akadnak problémái, kicsit úgy, mint Ingebrigtsennek karrierje elején. Mondom ezt valakiről, aki szerintem ennyi, 20-21, nem két, ez nem annál már kicsit több Ingebrigtsen, de lényeg az, hogy Girma sem tudja feltétlen, hogy hol kell éppen futni, és erre az osztravai futás nagyon rá is ment, de itt egy 3.29.51-es etióp csúcs. Most azt nem tudom, szerintem első etiópként 3.30-on belül. És még a női 800-at, akkor elmondom. Azt mindenképpen, mert ott nem is feltétlenül született olyan egetrengető eredmény, de az mindenképpen meglepetés volt, hogy az a Lee Hutchinson, aki futott 1.55 70 valamennyit, de óriási időt, és nyert már ugye Gyémánt Liga versenyt, az párizsi futás volt, az most kapott egy elég nagy maflást ott az utolsó métereken, méghozzá Mary Morától. Mary Morától olyan 100 méter volt a végén, ott is volt egy kicsit éreztem olyan problémát, hogy ugye kikapott tavaly nemzetközösségi játékokon Hutchinson Morától, de ettől még pláne az 1.55-ös futásokán én nagyon azt gondoltam, hogy ez itt most Hutchinson éve lehet, pláne, hogy ugye láttuk a New Yorkban Otingmót, és egyelőre nem tűnt olyan nagyon-nagyon erősnek, de talán pont a nemzetközösségi játékok vereség alapján nagyon Mora ellen akart versenyezni Hutchinson, és nagyon nem tudta, hogy. Ott volt mögötte az utolsó 100 méteren, és semmi esélye nem volt. Tehát Mora befordult a célegyenesbe, elkezdett sprintelni, és lett közöttük szerintem 5 méter vagy 6 méter. Nagyon durva különbség. Nagyon sokat kell. Persze nem tudhatjuk, mi a háttere egyébként Hutchinson részéről ennek a napnak. Lehet, hogy csak szimplán egy rossz napja volt, de biztos, hogy sokat tud tanulni ebből, mert tényleg eléggé látványos volt. Szerintem amiről még beszélünk ez itt, az az előtte lévő nap, meg a női magas. Az nincs meg? Miért? Nézem. 2-0-2? Világ idei legjobbja. De. Meg szerintem a távolugrásnál is azért meglepetés, hogy Tentoglou kikapott, és egy olyan ember nyerte a férfi távolugrást, természetesen nem nőit, aki hát igazándiból olyan sok versenyt nem nyert még, egy mondjuk jó az amerikai egyetemi bajnokságot, egy bahamai fiatalemberről van szó, 8-11-es idei legjobbjával, és azért nem ugrottak rosszul, a többiek sem, ott volt Ehammer, aki le is maradt a dobogóról, az indiai Sri Shankar, tehát hogy azért voltak jó versenyzők, de egy szoros versenyben a 4 centi az Nain Lakwan
tehát ő nyerte Tentoglou előtt, aki 8.07-et ugrott, úgyhogy az azért nem volt. Szerintem Ryan Cruiser is említésre méltó, megint 22 méter felett lökött, és elégedetlen volt vele, és akkor még mondom, a női magasugrás az a 2.02, az ráadásul úgy, hogy nem is csak ő ugrott egyedül 2 méter felett, igen, hanem rajta kívül azért még ketten próbálkoztak erre a magasságra, a 2 méterre legalábbis. Ugrott Geresenko és Mahucsik is a 2 méterre, Geresenko átvitte, és ő is ugrott a 2.02-re, tehát azért ilyenre nagyon-nagyon régen volt példa, hogy hárman is 2-essel kezdődő eredményre próbálkoznak legalább, mert ugye Mahucsik nem jutott túl, ő neki 97 lett a végén, és ezzel lett harmadik. Az is rég volt szerintem, igen, hogy ő harmadik legyen, ugye a választ meg kell említeni, most már lassan azt is, ez mindenképp meglepetés, nem? A győztes eredménye és a személye is. Igen, hát azért mondjuk olimpiai ezüstérmes, csak akkor még nem Olislágernek hívták, hanem ugye McDermottnak, de abszolút viszont nagyon jó formában. Ezt el kell mondani, hogy ugye ezt nem a stadionban rendezték a női magast, hanem bent a városban egy nappal korábban, de ettől még természetesen ugyanúgy Diamond League verseny szám. Nagyjából itt megemlítettünk mindent, nem? Szerintem igen, is... tehát végigpörgettük itt az elmúlt egy hét eseményeit, hogyha bármi még nyomja a lelketeket, akkor most mondjátok. Hát mert... a magyar bajnokságról azért beszéljünk egy pár szót. Mert azt akartam mondani, hogy ennyit a múltról, viszont nagyon fontos esemény következik a hét végén, illetve hát úgymond a hosszú hétvégén, mert július 7-én és 8-án kerül megrendezésre, nem máshol, mint a VB stadionban, amit ugye a Nemzeti Atlétikai Központnak hívnak mostantól kezdve, a 128. atlétikai magyar bajnokság, értelemszerűen aki él és mozog és VB aspiráns, vagy éppen ugye Magyarország legjobb atlétai közé tartozik, ott lesz, és kiváló lehetőség arra, hogy egy kicsit nézői szemszögből is megnézzük ezt a stadiont versenykörülmények között, meg hát szerintem itt azért ezen a versenyen fognak születni egyéni csúcsok, adja Isten, hogy országos csúcsok is, könnyen lehet, hogy ezen a versenyen lesznek olyan eredmények, amellyel nagyon nagy lépést tesznek magyar atléták a VB indulás felé, úgyhogy én szerintem, hogyha nincs más programja valakinek, akkor érdemes kilátogatni családdal, gyerekkel megismertetni ezt a sportot, talán megszeretik, és hangolódhatunk a világbajnokságra. Könyörögnek majd a VB jegyért. Igen, ez mondjuk egy veszélyes dolog látva az árakat. De ez lehet venni fél áron jegyet. Egyrészt, másrészt pedig ott vannak a délelőtti programok, az abszolút... Délelőtre vettem 3 jegyet, azért annyit megér. És abszolút. A délelőtti jegy az szerintem az csodálatos, és a 6. sorban fogják nézni a... nem tudom mennyire fogják nézni. Nem, férfi rúdra vettem. Tudod, gondoltam, hogy mit akarok otthon látni, vagy mire akarom esetleg küldeni a nagyobbat. A partvisel a kanapé fölött majd? Körülbelül. Hát figyelj, ezt meghagyom, hogy lepjenek meg vele. Figyelj, amíg a diszkoszvetésig nem jutnak el a gyerekek, addig jó vagy. Hát át lehet majd sétálniuk, azt csinálja a tányér. Rövidlabdáztunk a folyószobába. Jaj, de jó, még ezeket szeretném hallani. Mondok még egy párat egyébként. A matchbox ugratáson kívül, amit elsősorban az alattunk lakó. Azt imádták, nem? Igen, azt nagyon. Hát földszinten lakunk, hál' Istennek, úgyhogy már nem lenne egy autós, ez ismerős. Lakógyűlés lesz, így meg is hirdetheted most. Igen, szóval ez ilyen. De tényleg egy ilyen, most volt valamilyen, a családi napon, mikor bementünk, akkor elmentünk, és így mondtam, hogy na akkor itt fogtak ülni, barátnőm még tovább folytatják, majd ő nekik is van egy 6 éves kislányuk, úgyhogy tényleg egy elképesztő jó helyet lehetett még venni 3 héttel ezelőtt is, és ha jól tudom, akkor azóta is vannak olyan új jegyek, amiket felszabadítottak, mert tehát mindannyiunknak más a háttere, de hogy tényleg az oda érdemes szerintem mindenképpen, aki benne akar egy picit lenni ebben, mert ez akkora élmény lesz, hogy valami elképesztő. Kicsit félek attól, ugye azért mégiscsak egy magyar bajnokság, egy ekkora stadionban, azért ott kevés ember kimegy. Nyomasztó lesz szerintem, nem lesz teli, mert ugye a felső szempontból igen. Rész az biztos üres lesz, de maga az egész pálya, meg maga szerintem az egész hangulat, mert ez lesz a VB-nek a főpróbája. Tehát igen. Most itt a Honvéd kupán én találkoztam atlétákkal, akiknek vannak önkéntes ismerőseik, és hogy állítólag ott megpróbálják egy kicsit idézőjelben eljátszani, hogy mi lesz majd a világbajnokságon, akár a security szempontból, mondjuk azt nem tudom, hogy hol lehet megnézni, mert én ilyet is hallottam, hogy például nem vihetsz be üdítőt, aminek kupakja van. De a VB-re sem.
Néztek ti is, én is így néztem rá, hogy hát ezt azért jó lenne tudni előre, mert akkor mondjuk, ha én mennék a 2 gyerekkel, akkor azért ezt átgondolom, hogy hogyan is, mert mondjuk akkor ott veszek egyet. Kulacsnak van klubakja? Hát van, és hogy akkor mert ugye ne dobd be. Tehát, hogy az rendben van, de most, hogyha én 2 kulacsot odaállítok, és azt mondják, hogy nem vihetem be, hát akkor azért az egy... Hát, vagy nézd az üzleti rést, 30 kupakkal mész zsebben. És igen, és osztogatod. Ezt lenyelem, vagy nem tudom, hogy szedem elő. Azt már rád bízom. Nem engedik be. Tehát, hogy ezt én kutatom, hogy lehet, de a lényeg az, hogy... Jövő héten elmeséljük. Igen, kíváncsi vagyok nagyon a történetre, mert nyilván ott leszünk szerintem. Az biztos egyébként, hogy az nyilván egy teljesen okos ötlet, hogy ezt le kell modellezni egyszer, tehát ez vitán felül áll, és ez szerintem, hogy itt ugye azt is jelenti szerintem, hogy gyakorlatilag a teljes stáb, tehát az összes önkéntes, az összes versenybíró, hogy mindenki ott lesz. Ezért egy óriási hangulatú verseny lesz szerintem, mert a köret... Hát 2000-en vannak csak az önkéntesek, én úgy tudom. Tehát ha csak kiülnek és ők nézik, már fele teli van. De szerintem sokan kint lesznek azért egykori atléták, és mondjuk, amit mondhatok, hogy elvésznek a nézők, hát az... Ugye én gyakorlatilag a Népstadionban nőttem fel. Hát igen. 2-3 gyerekek játszottunk, ott volt hely. úgyhogy ilyen szempontból azért nem mindenkinek lesz. Van egy generáció, azt mondom, akiknek nem lesz ez olyan nagyon szokatlan, és annál azért szerintem jobb lesz az arány. Hát mi is azok vagyunk, sajnos nem. Abszolút, mi futottunk is úgy, hogy azért... Hát mennyi vezeti? 23-24? 10. Éve volt annyi se. De ezt hagyjuk, szóval igen, tehát hogy nálunk is ugyanez volt azért a helyzet. Én még a főiskolán is voltam, amikor atlétika órán benn voltam a Népstadionban. Azért az nagyon kemény, szerintem azzal nyerek. Meg hát a lépcsőzések, amikor tényleg egyedül vagy a stadionban. Annak megvan a hangulata. Szóval visszatérve, pénteki napon az érdemi rész 16 óra 40-kor van a megnyitó, aztán elkezdődik 16:50-kor már 4x100-akkal, egészen 21 óráig zajlik, 21:05-kor az 5000 méteres gyaloglás lövik el majd, a második versenynap pedig ugye szombaton 16 óra 20 perckor egy gerelyhajítással kezdődik, hát értelemszerűen, ami egy országos bajnokság programjában szerepel, az itt is szerepel, illetve 4x100-akat lehet futni, illetve 4x4-eket is, az is azért természetesen egy lehetőség a magyar váltóknak, úgyhogy itt az U20-as versenyt rendezik meg a rendes magyar bajnokság keretein belül. Hát most elkezdhetnénk taglalni, de hát még egyszer mondom... Hát jövő héten. Igen, tehát szerintem majd utólag visszatekintünk rá, mert ki lehet emelni versenyszámokat, csak nem hiszem, hogy meg kéne sértenünk bárkit is, mert tényleg szerencsére sok olyan atléta van, akinek van reális esélye arra, hogy akár ezen a versenyen egy akkora eredményt érjen el, ami pontszámban is feljogosítja arra, hogy bizakodhasson egy VB indulásban. Egy tippjátékot csináljunk a végén. Na. Mondjátok egy számot, hogy szerintetek... 3. Egyébként azért... Körülbelül ennyire lesz. Szerintem jó tipp. Egyébként nagyjából, hogy hány olyan... Ugye azt hiszem most 9-en vannak, ugye, most leszámítva a gyalogolókat, hosszú távfutókat, ahol már eldőlt a nevezés, talán 9-en vannak olyanok, akik már eredménnyel kvalifikáltak, vagy összesen vannak 9 összesen szerintem, a magyar csapatban. Tehát Molnár Attila például, akinek van ugye 41-98, ami szintén nem számít, meg Halász Bence sem, hogy azok hány olyan új magyar atléta lesz a bajnokságon, aki a szintet éri el. Tehát nem aki olyan eredményt, ami valószínűleg a VB csapatra elég, vagy a VB indulásra elég lesz, hanem hogy a szintet, hány plusz szintesünk lesz. Ugye június 26-án volt ezzel kapcsolatban egy hivatalos álláspont, akkor volt 6 nő és 3 férfi atlétát, ez a 9. Azóta... De én szerintem sem. Azóta szerintem nincs új, aki alanyi jogon, tehát nem kell nézni a Road to Budapestet és a pontversenyt. De ugye mondd el ezt a 9-et, mert a 9-ből ugye... Kozák Luca. Kozák Lucának ő szintes. Szabó Nóra, Kovács Garami Katalin maratonfutásban. Ők viszont ugye... Már lezárult náluk a... Náluk lezárult a kvalifikáció, tehát Madarász Viki, Récsei Rita, ez gyaloglás. És Madarász Vikinek szerintem van szintje, de most mindegy is igazából. Igen. Bartakéri Bianca, ugye 800 méteren, és akkor jönnek a férfiak, Halász Bence, Molnár Attila, akiről ma sokat beszéltünk, és Elbrand Máté, aki szintén gyalogló. Igen, és egy rajtuk kívül olyan, aki teljesíti a szintet. Hány atléta lesz? Te 3 mondtál? Az lehet, hogy ambiciózus egyébként. Én egyébként szerintem módosítok? Nem, maradok pozitív, legyen 3. Én beugrottam volna a 3 helyére. Legyen 3.
Mondd te majd utána. Te mondd előbb. Te alá mondd, 2 mondasz, vagy 4 mondasz? Ez többet mondok. 3 én női többet távolugró. mondok. 5 mondok. Tessék, 5. Én 4 akartam. 4 akartam, úgyhogy Geri megkapta az alját. Igen. 3-mal, azért az esélyes. Bukó. De könyörgöm, srácok, fiúk, lányok. Hajrá. Igen. De azt mi a tét? Nem tudom. Majd amikor a helyszínen közvetítünk a világbajnokságról, úgyis ezt akartam mondani, hogy ezt azért ne felejtsétek el, hogy ott leszünk a helyszínen minden adást. Az Eurosporton ráadásul, ezt most azért, akkor itt jelentem be. Ezt a múlt héten találtam ki, lesz külön kalapácsvető közvetítés. A férfi kalapácsvetés alatt az Eurosport applikáción vagy valamelyikünk, vagy még egy 4. kommentátor, de csak a kalapácsvetést fogja közvetíteni. Szerintem ez kvázi ilyen média történeti esemény. Lehet, hogy jövő héten meg bejelentett, hogy lesz női távolugró közvetítés is. Egyébként különben... Ha úgy muzsikálnak a lányok, akkor benne van. Ha 3-an ott vannak, akkor igen. azért akkor szerintem azt szerintem annak is van sportértéke. Igen. Jó, meg dumáltatok. Mert hogy a lehetőségünk lesz egyébként arra is, hogy ott ülünk 3-an, és külön dolgot kommentálunk. Tehát, hogy az simán megy, hogy mi ketten addig mondjuk visszük a programot Gerivel, és te pedig csak a női távolt kommentálod. Úgy, hogy az applikáción az összes ugrást meg lehet nézni, tehát nem úgy, hogy ugye, mint ahogy most bemondod, hogy egyébként ennyi történt, hanem nem, hogy effektív az összes ugrást. Csak az. Hát itt kell ugye javasolni a kedves hallgatóknak, hogy meg kell fogni, ha van második tévé, oda kell húzni, bármit mond az asszony az első tévé mellé, és akkor lehet nézni a női távolt, vagy a kalapácsvetést külön képernyőn, és a rendes közvetítést. Hát vagy laptop. Régi számít bármi. Szóval az Eurosport applikáció azt hiszem föl fog értékelődni akkor is a világbajnokság alatt, szóval ott leszünk, az Atlétika TV-vel is ott leszünk, lesznek felvezető műsoraink, lesznek, utána megpróbálunk majd jelentkezni kis elemző műsorokkal, amikor véget ér, úgyhogy full service. Ennyit akartam még mondani. Szerintem zárszónak ez tökéletes is. És a full service folytatódik jövő héten, természetesen még hozzá leginkább majd az országos bajnokság eredményével fogunk foglalkozni. Úgyhogy újra találkozunk, de hogy minél többen legyünk, azért azt említsük meg, hogy ha kicsit segíteni szeretnétek, akkor van lehetőség rá. YouTube-on lehet tagsággal, Patreon, ott is szuper, lehet még, köszönöm. és önmagában az, hogyha csak terjesztitek ennek a kis projektnek a hírét, az is óriási segítség, minél többen nézzenek minket, hallgassanak minket, és legyünk minél többen kint a világbajnokságon, hogy szurkolassunk a magyaroknak. Lassan 2100-an vagyunk, úgyhogy szép. Alakul. Igen, mert egész sok mindent töltünk fel, tehát nem csak az 5-ös ugrásokat próbálom egy kicsit megint promózni, hanem vannak nagy interjúk, van még a zsákban is, akikkel elő fog tudni. Például Gulyánaszti az, akivel sikerült elbeszélgetnem, és tervezem, hogy épp a bajnokság időpontjára jelenjen meg. De Vaszi Tündével is sikerült beszélnem, úgyhogy vannak még a tarsolyban nevek. Tök jó. Szuper. Jövő héten újra találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!